Tehát hogy is mondjam, inkább a saját vadász kíváncsiságomat szeretném kielégíteni, hogy az előadó valóban tehát aktívan műveli ezt a vadászat, sportot, és hogyha igen, akkor milyen? Tehát a vadárral vadászik, íjjal vadászik, vagy egyáltalán aktívan csinálja. The gentleman asked you that do you practice the hunting, and what type of hunting do you practice? Yes, I do practice hunting. I was interested in hunting when I was younger, but for the last decade or so, I'm trying to go hunt with a Turkish bow as well, on which I also wrote a book very recently. So there was a picture at the end of the lecture showing me with a closer Turkish bow, by the way. A Hungarian bowyer made that bow, which I use in bow hunting. So yes, I am doing, but the technique that is used today is very much different and far away from the technique used in the ancient times. Just mainly because it was a practice of war, and because of the lack of time, I could not explain that very well. It's called circle hunt. The animals were driven into a circle, and this circle was formed by men, horses, animals, as well as ropes and nets. Okay. And then the sultans or the kagans or whatever the people who are involved got into the circle with a hierarchical order and hunt the animals. So Oké. Próbálok minden információt összegyűjteni. Igen, ő vadászik, fiatal kora óta érdeklődik ez iránt, főleg íjjal. Pont egy grózer az, amivel szokott dolgozni. És hogy ugye könyvet is írta az íjászatról, amit ugye be is mutatott az előadás során, de azt mondja, hogy a technika azért eléggé megváltozott ahhoz képest, tehát ugye a 16. századi vadászati technika, mert hogy ott, ugye ahogy mondta, hogy ez egy reprezentatív dolog volt, főleg a magasrangúaknál, tehát hogy egy kört alakítottak ki hálókkal, kötelekkel a szolgák végül is, amiben ugye benne maradtak az állatok, és akkor a hierarchia szerint bement a szultán és a többiek egymás után, és akkor úgy lövöldözték le az állatokat, hogy ezt ma már ugye nem nagyon gyakorolják, de hogy ettől függetlenül magát az IS technikát, azt igen. And there's no evidence, no information about how public hunted, so only the courtal hunt okay. is described, written or reported. So the method that we are using are contemporary methods, usually harvested from the information in North America, which at which bow hunting is quite popular. Oké. Szóval, hogy arról, hogy az udvaron kívül hogyan folyik az íjjal való vadászat, arról nem nagyon vannak írott források, úgyhogy hát egyrészt ez feltételezés, másrészt amit ilyen technikát tudnak használni, az ugye Észak-Amerikából származik, mert hogy ott elég felkapott ez az íjászati forma, úgyhogy ez mondhatnánk, hogy hát félig forrásokkal, félig pedig a gyakorlattal próbálják ezeket. The equipment and the technique I'm using is authentic more or less. Igen, hogy a technika és az eszközök, amiket használ, az nagyjából, ezért mondja azt, hogy nagyjából autentikus. Köszönöm szépen. Hát akkor üdvözölném a magyar vadászok nevében, mivel én vagyok itt egyetlen vadászakör. A másik ezzel kapcsolatos kérdésem lenne, szintén ezzel a vadászattal kapcsolatban, hogy mint tudjuk, hogy hát itt ugye reprezentatív célokat szolgált, akkor tudjuk, hogy élelemszerzés volt a vadászat, de például Trójánál egy felkészülés volt a háborúra, harcra, a fiatalok nevelésében fontos része volt, hogy vajon az oszmán fiatalság is a harcát, vagy a vadász által a harcra lett felkészítve. Csak nem tudom, hogy lehet, hogy elhangzottam az előadásba, csak 13 évvel ezelőtt használtam az angolt, és nagyon hamar elfáradtam, úgyhogy a jó részét nem tudtam venni. The gentleman said he's a hunter too, a Hungarian official hunter, and the question is, in the Ottoman times, for the younger men, that was
a practice to make the hunting, and after that, that was a a practice for the war. Is it true, or? Yes, it is true. In the palace, at least for the noblemen of the Ottoman Empire, here I'm not talking about the bloodline, because as I told you, all the military bureaucracy consisted of slaves, but it's a sort of meritocracy actually. So they are well-educated slaves of the empire, so they consisted of the military bureaucracy, and they all were trained for war by hunting. At least up to the 17th century, it was a practice of war. Although the fighting techniques changed dramatically after adopting the firearms, the bow and arrow was still in use in hunting, and big hunting parties. Sometimes people of thousands participated in big hunting parties during the era of Mehmed IV. Thousands. And it was a training for young people. And as seen on one of the miniatures from Süleyman I, the youngs were also trained for killing animals. It was for sure not a hunting scene. It was, as you saw, Süleyman I was shown shooting a deer in between a fenced area, in a fenced area. So, yes, they were trained for that purpose, while hunting was used as a method. Igen, hogy ez így volt náluk is. Egyrészt, hogy akik ebben a rendszerben nevelődtek, hogy ők mindenképpen részt vettek ebben, és hogy igen, ez egy tréning volt. Ami nagyon megváltoztatja az egészet, az a tűzfegyvereknek a megjelenése lesz, és akkor már inkább reprezentációs célból csinálják ezt a vadászat dolgot. De ahogy amiket mutatott Murat a miniatúrákon, azokon egyértelműen látszik, hogy akár negyedik Mehmednél vagy Szulejmánnál is vannak ilyen ábrázolások, ahol ezt a reprezentatív ijászatos vagy ijászattal történő vadászatot lehet látni. One more sentence, if I may. You saw also a slide which I had to pass quite fast from the Mongolian custom, a procedure which is called yağlamacı or greasing. The young hunters who made their first successful hunt, their thumb was greased with fat and the fat and meat of the animal they harvested. So the word used for this action is yağlamacı, which is still in use in contemporary Turkish, which is greasing. So it was reported for the grandchildren of Genghis Khan, Hülagü and Kubilay Khan. They will be Khagans, of course. At that time, just an 11-year-old boy and a 9-year-old boy. They harvested their very first animals. I think a hare, a jackrabbit, and a deer, if I remember correctly. And they have had this ritual, a sort of initiation ritual. So they were painted, you mean? Not painted, it's written. Okay, this is recorded. The history of Mongols, written by the Chinese historians later, of course. But this is something reported in written sources. Szóval, hogy a mongoloknál van erre adatunk, hogy ez is egy rituálé volt, hogy amikor az első állatot elejtették ezek a fiatal emberek, akkor ez feljegyzésre került. Igen, ezért kérdeztem, igen, bemártották, az állatban, hogy ez ilyen mozzanat volt, hogy ezt meg kellett tenniük. About this thumb greasing? Yeah. It is important because the bow was shot by using the thumb in Ottoman Empire. So the stereotype of using the bow and horse as a perfect combination in hunting, probably it is one of the reasons. But of course we have to take into consideration that all the weapons of the time was used with the help of the thumb. For a secure grip you need your thumb, right? But in Ossetia today, in the northern Black Sea, this tradition continues, but this time the index finger is greased or probably blooded. I mean, so this is the trigger finger today, right? Okay. So probably it is from the use of thumb in archery in all times. Hogy ugye ez az
új, ez azért, mert hogy ugye ezt a legtöbb fegyvernél használták, tehát hogy ahogy fogja az ember a fegyvert, hogy ezt az ujjamat kell használni, de hogy látjuk, hogy a modern szokásokban hogy tér ez át, tehát hogy van olyan a mai napig, hogy most már a mutató ujjat kell így bemártani az állatba, és ez azért van, mert hogy áttértek ugye a kézilő fegyverekre, és hogy ott ugye, ezzel húzom meg. Ez milyen érdekes, igen. Igen. Én Szülősi Gábortól szeretném kérdezni azt, hogy ezeket a leopárd tehát ő párduc és tigrisbőröket honnan szerezték be a nemes emberek? A törököktől szerezték, ugye azok könnyebben hozzájuthattak. Ennek nem néztem utána, ez nem egy, hogy mondjam, tudományos igényű, akadémikus szintű anyag, csak arra szerettem volna fölhívni a figyelmet, hogy itt időrendi problémák vannak a vetett viseléssel, és zoológiai problémák vannak a birkabőrrel, a rókabőrrel és ilyesmivel. A mélyebb részletekben nem mentem bele. Igen, mert ez nagyon drága, tehát ez nagyon drága egy leopárd, vagy párduc meg tigrisbőr, gondoltam. Hogy... Valószínű, bár lehettek források, mert a lengyel szárnyas huszároknál ez szinte egyenruha részeként hozzátartozik a viselethez. Igaz, hogy 19. századi ábrázolásokat láttam, egy sor úgymond közhuszár, párducbőr kacagánnyal, a sor szélén a hadnagy tigrisbőr kacagányba kopja nélkül buzogánnyal. Igen. Érdekes, hogy egy korabeli ábrázolást láttam lengyel huszárokról 1603-ból, ha jól emlékszem, ott még nyakba vetve viselik a párducbőrt ők is. Igen. Tehát lehet, hogy ez egy későbbi divatnak a képzőművészeti megjelenése, hogy Wojciech Kossáknál minden huszár klasszikus kacagányként viseli a párducbőrt. Igen, köszönöm szépen. Én annyit tennék hozzá ehhez a témához, hogy a lengyeleknél, ugye a szárnyas huszároknál ez a párducbőr kacagány az igazából a kötelezővé a királyi szárnyas huszároknál vált. Tehát ugye voltak ezek a banderiálisnak nevezhető szárnyas huszárok, akik a nemesi magánhadseregekbe tartoztak, ott nem várták el, de a király hadseregben ez elvárás volt, hogy kellett, és akik ezt tudták nekik szállítani, ezek főleg a görög és a különböző abban a térségben működő örmény kereskedők voltak. Löv volt ugye ma Leopolis, stb. Néven ez működött, vagy Lublin. Oda vitték ezeket a piacra, és akkor ezt ott tudták megvenni. És ugye maguk ezek a nemeseket is, hogyha megnézzük, ugye nem a kis lengyelországi, meg a nagy lengyelországi nemeseknek volt ez, hanem főleg a litvánoknak, hiszen ugye Lublin, ez ott volt, és ugye ezeket szépen így be lehet helyettesíteni, az én tudásom szerint, és a szárnyas huszároknál ez kötelezővé nagyjából a 17. század a 30-as, 40-es éveiben már megvolt. Tehát már a svédek elleni özönvíz háborúban már ez ott volt és megvolt. Tudom, hogy most a bőrökkel foglalkoztál, de amire nekem van adatom, de azt majd az igazság, hogy láttam, hogy mivel készülsz, de nekem nem volt időm visszanézni. Én találtam ezekre adatot, én is foglalkoztam kacagányokkal. Eszterházi iratokban találkoztam olyannal, hogy felszerelik például temetésre, vagy díszfelvonulásra a saját embereiket, és ott konkrétan leírják, hogy mivel nincs elég pénz szőröket venni, ezért kék és piros posztóból csináltatnak rendre. Tehát, hogy amit nekem azért tetszett nagyon az előadásod, mert hogy megemlítetted, hogy igenis látszik a képi forrásokon is, hogy nagyon sokszor helyettesíthetik valamivel, és erre az eszterházi iratok pontosan jó leírásokat adnak, hogy ez teljesen valid a korszakban, hogyha nem tudom nagy tömegben megvásárolni, akkor csinálok posztóból, és nem is kell, hogy pont úgy nézzen ki, hanem azt mondja, hogy akkor rendszeresített legyen egyforma, és akkor legyen ennek a 30 embernek piros, a másiknak meg kék. Felvetést fűznék hozzá, hogy esetleg az jutott eszembe 19-20. századi néprajzi párhuzamok alapján, hogy ezek a női munkák, a szabás, varrás, vászonszövés, ilyesmi, ezek esetleg nem csak a női anyagi függetlenséget biztosították, hanem a családi költségvetésbe azokat a tevékenységek, vagy hogy mondjam, azt a tevékenységet képviselték, amiért készpénzbevételt lehetett szerezni, hiszen a férfiak munkája az alapvetően élelmiszer alapanyag előállítás volt, aminek csak egy töredékét értékesítették pénzért, a többit felélték. Tehát ha készpénzre volt szükség, azt valami
egyéb olyan Be tevékenységből kellett biztosítani, és miután a férfiak el voltak foglalva azzal, hogy túrták a földet, így az asszonyokra maradt ez a feladat. Igen, ez teljes mértékben elképzelhető. A másik része a dolognak, hogy ugye most itt mondtam, hogy önálló tevékenységet tud, mint nő végezni, de igazából ezek megvannak akkor is, amikor ő még mondjuk nem özvegy, vagy nem hajadon még, mert hogy olyan, pont a Károly íratokban találtam olyat, hogy szó szerint leírják, hogy a Szabónak, a feleségének és a legénynek mennyit fognak fizetni, tehát a feleség akkor is ki volt fizetve, hogyha az ő férje dolgozott. Tehát, hogy a nőknek ez igazából csak azt szerettem volna, hogy ezek ilyen apró felvetések voltak, amiket mind ki lehetne nagyon sok témában bontani, hogy érdemes a női munkával foglalkozni késő középkor, kora újkor terén, mert nagyon nagy lehetőségeket ad, tehát hogy ez egy sztereotípia, hogy a nők otthon ülnek és nem csinálnak semmit, sőt, amit pont most mondtál, hogyha a férfiak mezőgazdasági munkával dolgoznak, akkor a nő tud ezekkel a tevékenységekkel valóban készpénzt keresni, és ugye megváltoztatni a családnak a helyzetét.